Készítsünk lecsót, akárcsak a rajzfilmben. A paradicsomok aljára keresztet vágok, fél percre forrásban lévő, utána pedig jeges vízbe dobom őket. A héjukat ezután egy könnyed mozdulattal eltávolítom, és a paradicsomokat vékony karikákra vágom. Mandolin segítségével zöld és sárga cukkinit vágok, majd a padlizsánt is felszeletelem. A sütőbe kápia paprikákat helyezek 10 percre, és a felső grill segítségével leégetem a héjukat. Amíg sülnek, egy zöld fűszeres olajat készítek, amelyhez kahúkfüvet és bazsalikomot összekeverek olívaolajjal. A paprikákat kiveszem a sütőből, és alufóliába csomagolom őket, hogy a héjukat könnyen le tudjam húzni. Eltávolítom a magházat és a magokat, majd mehetnek egy késes aprítóba, ahova dobok még egy fél vörös hagymát, fokhagymát, bazsalikomot, kahúkfüvet és 2 deci alaplevet, majd az egészet leturmixolom. A lecsókrémet egy tortaforma aljába öntöm, eloszlatom, majd a felszeletett zöldséget körkörös alakba rétegezve elhelyezem. Meglocsolom a zöld fűszeres olajjal, borsot török rá, megsózom, egy kártussal lefedem, és 175 fokos sütőbe teszem 1 órára. Ezután a papírfedőt lehúzom róla, és további 15 percig sütöm. Kör alakban tálalom, a lecsókrémből és a zöld olajból csurgatok köré, a tetejére pedig egy szál snidlinget, akarom mondani mentaszárat rakok, mert nem volt itthon snidling. Hasonló tartalmakért kövess be!